Dicsértessék! SP2 ezredes Honda. Gazdi azt mondta, ez is egy versenymotor. Gazdi azt mondta, hogy visszafele váltáskor 3-ból 2-be vagy 4-ből 3-ba többször is lukat fog, tehát üreset vált. Nem tudom, hogy csinálja, na mindegy. Azt mondta, hogy nézzem már meg a gyorsváltóját, mert valószínű, hogy azzal a baj, de hát hogyha lukat fog, tehát hogyha 4-ből, 3-ba pakolod vissza, luk, még egyszer rálépsz, luk, meg még egyszer rálépsz, akkor is luk, akkor az mechanikus baj, idézőjelbe, de nem nagyon látok rajta semmit, és azt mondta, hogy terhelés alatt, fölfele váltásnál meg nem veri ki a sebességet. Akkor mondom, a léptetővilla vagy valami biztos elhajlott, vagy a kukactengely kitört, vagy tudja a tököm, de nem találtam nála idézőjelbe, csak már vannak nála kopási nyomok. Bőven ahhoz képest, hogy elég fiatal gép, de ugye pályamotor, gyorsváltó oda basz neki. Na most, ugye már erről, hogy az ember szétveszi, ma akkor látja, hogy melyik sebességeket használja a versenyző, mert ugye ez neki az 1-es fogaskereke, a szekunder tengelyről beszélek, a szekunder tengelyen ő az 1-es fogaskerék, ő a 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös és 6-os. Ha jól tudom, de valószínű, hogy jól tudom. És ugye ezekből már a fogakból lehet látni, hogy mit használt a polgár. Ugye az 1-es fogaskerék az új. Tehát ezen még nem igazán ment terhelés. A második fogaskeréknél viszont a foghegyeken már lehet látni az elnyalódást, meg a kitöredezést. Tehát itt azért a 200 lóerő az megmutatkozik a foghegyen. Ugye a harmadiknál, meg a negyediknél már nem látható a foghegyen ilyen sérülések, de viszont a fogágyba lehet látni a kopást. Na most én így első ránézésre itt a harmadikat többet használta, mint a negyediket. Vagy a negyediket? Hát jó, egyformán van ez a kettő kopva, tehát 4-3 a pályán. És akkor itt van az 5. fogaskerék, hát ezen is látszódik, de ez teljesen makulátlan. A 6. az is makulátlan, de mondom, az 1-es az új, mint hogyha most tettem, teljesen eltér az összestől. Mondjuk jó, itt nincs is olyan fordulat, ugye 1-es sebességi fokozatban nem kopik annyira, de a fogágyban is lehet még látni a marógépnek idézőjelbe a megmunkálását. Na, és ugye nem is ezen van a lényeg, mert ugye, hogyha itt a foghegy kicsit oda van baszva, hát nem sok mindent zavar, a fogágy kicsit meg van kopva, az se sokat zavar, mert az a sebességváltás nem befolyásolja, maximum hangos egy kicsit a váltó, de itt a kapcsoló körmökön van a lényeg, ugye leveszem itt az 1-es fogaskereket, hogyha lebírom, és ez tűágyon van, itt van a hézagoló, alátétje, és ezen van itt a lényeg, hogy itt, ahová a kapcsoló fogaskeréknek a kapcsoló körme érintkezik, mert ugye a primer tengely nem ennek adja át a hajtás, hanem
egyes fogaskerék, ugye a primer oldalon ez a fogaskerék, ez fix. Ez a fogaskerék adja át a hajtást egyes sebességi fokozatba ő neki, ennek a fogaskeréknek, és ez a fogaskerék, mivel meg van tűgörgőzve a szekunder tengelyen, ezekkel a karmokkal a kapcsolókeréknek átadja a nyomatékot is, a kapcsolókerék az fix a tengelyen, bordás tengelyen van, és ő adja a szekunder tengelynek ki a hajtást. Ide jön a kislánckerék, ide jön a kuplung. Na ugye, és ezeken a kapcsoló fogaskerékeken mukszik át ez a 200 lóerő, és ugye legelőször itt a negatív oldalon bassza meg a kapcsolókerék azokat az éleket. Itt, most nem tudom, hogy van forgás, de motorféknél is, illetve kigyorsítás oldalnál, mind a kettőnél, ugye motorféknél annyira nem basztatja, de ott is kibírja törni, meg elbírja koptatni, de ahhoz nagyon sok kilométer kell, hogy fusson a motor. Na, amint ahogy említettem, a fognak a kopásából itt a kapcsoló köröm negatívja, ez teljes, ez a totál új lehet látni, de ugye a kapcsoló keréken is lehet látni, hogy totál metálfasza. Na most jön a fekete leves, a gyorsváltó. A gyorsváltó fekete leves. Tehát itt van már, hogy ugye ez az 5., de ez a ez a köröm kapcsolja nekünk a 4. ide. Ez a 4. Ugye őt vagdossa a pógár. Lehet látni, hogy már le van rádiuszolva. Tehát motorféknél is le van rádiuszolva, meg amikor az ember oda kúrja neki a 200 pacit, akkor is le van. És a harmadik, most azt nem bírom szétszedni, mert zéger gyűrűzve van, meg hézagoló alátétezve, de ott van, nagyjából be lehet látni, ha a kamera mutatná, de bassza mutatni, hogy ott is igencsak le van rádiuszolva a lelkem. Ott. Meg ugye, itt már a körmökön is lehet látni ezt a kifényesedést. Na most ez, lehet látni, hogy ez nem 90 fok, ez így van kiöntve, sőt, őnála nem is, de vannak olyan részei, de az a primer tengelyen van, hogy itt meg van neki marva. Tehát nem motorféknél, hanem amikor előre menetnél, ugye ott meg van neki marva, és motorféknél meg nincs neki megmarva. Ez is azt a célt szolgálja, hogy jobban, amikor ugye belökődik, ha bebírnám lökni, de most nem bírom belökni, amikor ez a fogaskerék belökődik ide, akkor ez a fogaskerék ide belökődik a karmokhoz, akkor van hanyadikba? 5-be, hogyha ez bebaszódik ide, akkor meg van 6-ba. De ezeken az 5-6-on, az 5-6 az elég jó állapotban van. Itt a 3, illetve a 4-nek a negatív oldala az igencsak meg van már karistolva, és ez nem abból adódik, hogy emberünk az kuplunggal vált. Ez nem abból adódik, ez mind a gyorsváltó fölfele, és ugye ez a széria, ez az SP2, ez egy nagy áttörés volt ugye a Hondának, mert már Earl Hills teleszkóp, állítható teleszkópok vannak, és nem is állítható, hanem maga az egész rendszer automatice állítja magát, azt hiszem, hogy 3 lépcsőbe állítható, hogy most lightosan motorozol, kicsit keményebben, meg versenypályára, úgy állítja ő a saját maga a futóművet, a kanyarokban, meg minden szírszak.
Tehát magát a vezetési stílusod ő megjegyzés, akkor úgy állítgatja a futóművet. Ebben már van kipörgésgátló, ABS, tehát blokkolásgátló, egykerekezésgátló, meg mit tudom én, 5 tengelyes giroszkóppal működik, meg minden szírszar benne van, basszátok meg. Benne van a gyorsváltó, azt hiszem, hogy benne van a start program, akkor benne van 3 ECU mód, injektor mód, befecskendezési mód között lehet változtatni. Meg. Ez már tapsol, fütyül, bódba megy, érted? Ja, meg még van neki visszaváltás segítő asszisztense is. Tehát elvileg kuplung nélkül is lehetne neki pakolgatni lefele. Ja, meg még elektromos gázkarja van, meg ilyen finomságot, tehát ez már mindent tud ez a motor, de ez a gyorsváltó, ez a legjobb gyorsváltó a BMW-be van. A BMW fejlesztett ki egy olyan technológiát, egy olyan elektromos technológiát, hogy lefele is tudja idézőjelbe károsodás nélkül, de csak idézőjelben mondom, károsodás nélkül lefele is tud a BMW váltani. Na most a Honda még nem tud, ezek szerint. A Honda még nem tud, de a fölfele váltás is, tehát a gyorsváltó az tönkreteszi a váltót. Akár fölfele váltunk, lefele meg azt kurvára. Mert most amikor húzza neki a paraszt, érted, maga a gyorsváltó az azt csinálja, hogy elveszi a gyújtást, meg elveszi a befecskendezést, érted? Onnantól kezdve a főtengely nem gyakorol hatást a primer tengelyre, ugye elkönnyíti a primer tengelyt, és akkor átbírod tolni harmadikból, mit tudom én, negyedikbe. De most ezt motorféknél egy kicsit bonyolultabb, érted? Hiába veszed el a főtengelytől a hajtást, a visszahajtás, érted? A szekunder tengelyről az a nyomaték visszahajt a primer tengelyre. Ott nem tudod olyan szépen betolni, érted? Mondjuk nem tudom, hogy a BMW valamilyen úton, módon megoldotta ezt, de az se tökéletes. Tehát ez a büdös életben nem lesz tökéletes, ha csak nem egy elektrokuplungot be nem épít valahova, mit tudom én, mint az F-jéknél, érted, hogy referencia, motor húzigálja, tologassa a izéket, a léptetővillát, meg a kuplungot nyomkodja, érted? De ugye az idő, még ő behúzza a kuplungot, kiengedi, azt, hogyha nem engeded vissza a gázt, ilyen hülye hangja, vagy felemelkedik a fordulatszám, aztán ugye ráadja a kuplungot, aztán leesik a fordulatszámmal, ugye terhelést kap. Na mindegy, az az egész dolognak a lényege, hogy igen, aki versenyez, akkor erre készüljön fel. Tehát most az egy dolog, hogy erről a Hondáról is, mit tudom én, 10 oldalt írtak, hogy mekkora nagy újítást csináltak, de maga a mechanikus rész az maga maradt a régi, és elektronikával akarják itt bolondítani a jó népet. Azt, hogyha bedöglik, akkor az ember itt csak szopik vele, az ügyfél meg egy nagy csomó pénzt haigál kifele. Tehát itt van. Ha ez kuplunggal, lehet ezzel gyorsan menni, lehet ennek verni, de hogyha kuplunggal váltasz, akkor ilyen nincsen. Vagyis, hogy van, de 50-60 meg 100 000 kilométer után, érted? A gyorsváltó az kb. Hogy mit tudom én, 40 000 kilométer alatt tönkre bírja tenni a váltót, az 1000%. 40 000 kilométer, az kalapkabát. Érted? Azt hagyd ne mondjam, hogy ez a primer-szekunder sor mennyibe kerül, de azt hiszem, hogy egy ilyen, mit tudom én, ez a 4. fogaskerék, meg a 3. fogaskerék, az olyan testvérek között is olyan 160 000 forint. 2 fogaskerékről beszélünk, és akkor még hol van a többi. Érted? Hogyha nagyon szakos akarnák lenni, akkor ugye ezeket párba cserélnénk. Tehát magyarul az egészet ki kellene cserélni, hogyha nagyon szakosak akarnánk lenni. Na, úgyhogy ezzel nem igazán tudok mit csinálni, mert ez a hiba, meg még olyat vettem nála észre, hogy ez a csapágyba megfordult már a tengely, ebbe a csapágyba, ami itt bent van. Hát ez is érdekes, hogy a faszomba tud megfordulni. Na mindegy. Tehát maga a tengelyen, a csapágynál lehet látni ilyen hasonlót, mint ő csinál itt. Hasonló karcolásokat. Egyébként a többi része teljesen rendben van, de mondom, ez miatt, hogy most le van rádiuszolva a köröm, előbb-utóbb ez verni fogja kifele a sebességet, főleg a 3-at, 4-et, azt már előre látom, de
ez miatt, meg a mechanikája, érted, mechanika miatt tudna még lukakat váltani, érted, de hát nincs semmi baj. A léptetővillákon nem mérhető semmi kopás, nem fel, de teljesen merőleges a tengelyre, minden patika, kivétel ez a gyorsváltó okozta kár. De ez miatt nem válthat lukra. Itt szerintem vagy nem engedi rendesen vissza a gázt, tehát a folytószelet nem tartja zárva, amikor visszavált, vagy együtt, ahogy engedi vissza, úgy nyomja már le, vagy kevés nyomatékot visz bele, ugye mert fölfele vált, mert fordított váltóval rajta, mert versenymotor, keveset húz rajta. Vagy keveset húz rajta, vagy nem elég nyomatékkal húzza fel, és akkor tudsz. Tehát hát nem minden sebesség fokozat közé, de 6 meg 5 közé 1000%, azt én is meg szoktam tanálni a busán, hogyha béna vagyok. Hát a 3-4 közé is lehet rakni, de mondom, az 5-6 közé a legkönnyebb berakni üresbe. De az, hogy még másodjára is felhúzza, és még akkor is lukat fog, hát nem értem. Nem értem, de mechanikusan rendben van. Ezeket leszámítva. Na, röviden ennyi.